Ezt nézzétek! Innen! De menő! Na gyertek! Halljatok meg velem ezeken a lépcsőkön. Ha pofára esek, akkor még azt is rögzítem. Nagyon meghetekre nem sikerül. Hát így néz ki ez a felső része. Szevasztok, túléltem, sikeresen teljesítve. Nem mondom, hogy nem fáradtam el, és nem remegnek a lábaim, de nagyon jó volt, jó kis túra, és megyek vissza a buszhoz, aztán megyünk tovább. Azért ahhoz, hogy be tudj menni a vonatokhoz, ilyen nagyon komoly biztonsági kapun kell átmenni. Na szevasztok, meg vagyok a dupla biztonsági ellenőrzésen, és megyek és megnézzük az agyak hadsereget. Kínai testvérünk mellettem pont engem néz, ott az a kopasz pasi, ő tök élő ott hátulról. Azért nincs minden olyan szép állapotban. Itt van egy pár, aki összeesett, elájult. Akinek bal oldalt van az íjász, akinek jobb oldalt az gyalogos, aki ördög, az hadvezér. És azt hiszem ennyi volt, ő meg gondolom én a császár. Mielőtt még bárki kérdezné, én is kerestem a császárt. A császár még nincsen, és valahol megvan neki a dombja, a császárnak a dombja, ahol lehet, hogy eltemették, lehet, hogy nem, lehet, hogy nincs is itt, lehet, hogy itt van, de lehet, hogy nem is kínai, és a lényeg, hogy azt a részét még nem tárták fel. Szóval igen, a császárra én is kíváncsi lettem volna, de az nincsen sajnos. Ez volt a hivatalos, hogy még nem tárták fel, és nem tudják mikor fognak, mert amúgy ezen az egész területen, ami 56 négyzetméternyi, így ez az egész cucc, 30 ilyen, hogy hívják, ez archeológus dolgozik csak, tehát, hogy így egy életben nem lesz kész. Na mindegy, csak ezt el akartam mondani nektek. Meglátjátok. Itt a vonatállomásra is csak úgy jöhetsz be, hogyha átvizsgálják a bőröndödet, táskádat, téged, ruhádat. Látjátok, szóval ez a Li folyó, és itt vannak bal oldalon a kis barlangok, a mészkő barlangok, ahol ez a sok buddha van, és ott pedig lesz egy kilátópont, ahova megyek, és akkor megnézzük, hogy milyen a kilátás. Onnan oda. Itt a kilátópont, persze megint a szemembe süt a nap, és akkor innen látjuk a nagy buddhát igazából, itt ez a lényeg. Ez a 17 méter magas. Na, ez a fő látványosság itt. Nagyon sokáig faragták, jó, ott a fő buddha középen. Itt a szélén ő egy démon volt, és itt a középsőről az legalább 17 méter magas, 4 méter csak a feje, a fülei meg majdnem 2 méteresek, úgyhogy nem tudom, hogy a videó mennyire fogja visszaadni, hogy amúgy kurva nagy. Éjszakai élet Luoyangba. Megy a táncsi. Na szervusztok! Itt vagyok egy Shaolin kisvároskában, ahol a Shaolin és a Kung Fu harc művészetet fogom most megtekinteni. Itt a plac, úgyhogy megyünk mindjárt Kung Fu. Szevasztok, bejutottam a tévétoronyhoz. Pár száz méter magas, és a 260 valahanyadik méterig fogunk fölmenni. Nagyon sok indiai turista van. Rázzák a fejüket. Oké. Üveg az alja és az oldala, és akkor oda ki lehet ülni, meg menni.
Hát most nem tudom, hogy... Jó, kimegyek, de csak miattatok. Rálépek. Jaj, és akkor menjünk itt egy kicsit, csak hogy lássátok, hogy itt megyek. Vagyis nem is tudom, hogy melyik a rosszabb, vagy melyik a jobb. Itt van egy, meg lehet fogni. Hú, bazd meg, de magasan vagyok. Kb. 4 méter környékével lejjebb jöttünk, úgyhogy ilyen 260, 259, valahogy így vagyok itt. Lenéztem. Várjál, ti nézzetek le, én nem nézek le. Én inkább itt ezen a koszos ablakon nézek ki. Jesus, na jó, gyorsan vissza. Jó, ennyi volt csak nektek, és vége. Le is izzadtam. Na nézzétek, azért mongol barátunk is be van ám fosva. Pont úgy van befosva, mint ahogy én voltam. Akartok egy sánghái kajásat is? Persze, hogy akartok. Azt nézzétek. Ez garnéla rá. Egy kis bolib, kis húsok. Atyaisten! Atyaisten! Ezeket ki sem mondom micsoda, mert szerintem rájöttetek. Sült krumpli, ezek ilyen sültes. Itt kilóg abból a buciból a rák. Itt lapítja szét a hús. Faszenem. Ott a mini polip benne. Ezt nézzétek. Kikapott kedvet egy kis pókhoz, egy kis korbióhoz, bogarakhoz, 1000 lábúhoz. Ott vannak ilyen más. Nagyon durva. Nyam-nyam. Ezek gyümik. Itt vannak a szoszícsok. Még valami. Ez már igen. Ez már igen. Kaja-pia. Kis táskák. Kalamár. Szevasztok, jó. Indul a hajókázás. Valamilyen folyón. Ott a tévétorony színekben pompázik. Nézzétek ezt a hajót. Mindjárt beúszik. Mindjárt beúszik, és beúszott! Éld át a kínai zenét. Az ilyen látványban. Vége! Megyünk hajókázni. Van egy pár turisthajó. 顺水而下，全程60多公里的水程，航行时间需要4个半小时。 Bejöttem a hajó tetejére. Nézzétek ezt a csodálatos látványt. Szépek ezek a hegyek. Ez olyan, mintha egy filmben lennénk. Nézzétek, milyen jól néz ki. Gyönyörű. És most megtudtam, hogy nem ezek a hegyek, hanem majd egy óra múlva, amiket látni fogunk, azok vannak a 20 yuanesnek a hátoldalán. Na nézzétek, itt a 20 yuanos. Igen, ott van az a két hegy, és akkor ott vannak a kicsik. Ez a nagyon híres nyugati utca Gilinben. Hol a zene? Gyönyörű kínai nyelven. Fogad minket a teraszon. Felvonó. Ezen fogunk most fölmenni. Aha. Nézzétek, milyen magason vagyok. Mindjárt összeforsom. El kell mennünk. Tuti, hogy végem. Nagyon szép a kilátás amúgy. Na, ezt nézzétek. Most már még magasabban vagyok. És ott a kilátó. Ott. Micsoda hegyek. Micsoda hegyek, egy kínai testvér. Az esőkabát mindig velem van.
Na nézzétek, itt vagyok ezen a másik hídon, ott üveges, itt átlátszó. Még jobban fúcsok. Kegyetlen. És akkor ez a kilátás. Úgy meg a lábam, mint a fene. Nézd meg, a nyuszik is ott állnak. Na, itt az üveghíd, ezen jöttem végig, vagyis hát igazából ott, mert be voltam fosva, mint állat, és ez a kilátás. Kaptunk ilyen cipőt, mert csak ilyennel lehet ott menni. És vége. Most már megyünk lefele. Szevasztó! Hongkong! Megérkeztem! Egy kis hongkongi látkép. Nem minden olyan szép, nézzétek meg, van ám rottyépület is itten. Meg vagyunk dőlve, mint hogy a házak nem egyenesek lennének. Eljöttünk a Victoria ponthoz, ez itt a legmagasabb, oda tetőre is föl lehet menni. És akkor ez a kilátás így Hongkongra. Most az egyik nagy. Ezt nézzétek, milyen gyönyörű homokos tengerparton vagyok. A 20-22 fokos a víz, de természetesen megmártózók, legalábbis. Felkészülni. Támadás! Hú, bazd meg, de hideg! A gyönyörű dél-kínai tenger. Mindjárt megkóstolom, hogy tényleg sós-e, mert sose lehetünk benne 100%-ig biztosak. Egész addig, míg meg nem kóstoljuk. Na, bejöttem most már egészen térdig. Kezdjük a kóstolást. Ezt most csak egy kézzel fogom tudni, de el is megy a víz. Ez bizony sós. Ez bizony tenger. Megvan a Temple Street piac. A piac! A sínes táskák. Nézzétek már, milyen utcába jöttünk be. Itt minden ilyen kapható. Itt lehet eztán választani. Vannak ez mennyi videóban benne volt? Ez rengetegben. Na, ilyet még tuti nem láttatok. Tengeri csillag. Ez valami tengeri növény. Ez ugyanaz, csak kisebb. Csikóhal. Nagy csikóhal, kicsi csikóhal. Ez is ki van szárítva. És ezek... Úgy megyünk, mint állat. Én a Bianca magyar hangja vagyok. Most én kommentálom ezt az utazásunkat. Bruti. Mekkora. Mindjárt megszámoljuk. 1-2 marha sok konténer van. Látjátok? Ez itt Hongkong külvárosa. Arra laknak a Jackie Chan és utódjai. Ez a főkapu maradt meg. Ott legfölül van a Szentlélek, alatta Jézus Krisztus, alatta Szűz Mária, és akkor vannak benne ilyen egyéb, ott egy csontváz, ott egy hidrán, de Szűz Mária fej. Ez mind ilyen védelmező, hogy a Szűz Mária legyőzi azt a démont, és akkor minden jó lesz. Az alsó sorban van 4 szent, amiből 3 spanyol, 1 meg olasz, és így néz ki, és ott azok a romos falak, azok még a régi időből maradtak fönn, és azon kívül laktak a kínaiak kis falvakban. Van itt ennek egy ilyen kis turistás shopping utca, kajákkal. Itt van egy ilyen sétáló utca, ami ezeken itt van a Városháza, ez pedig Santa Casa de Misericordia. Azt a láncot nézzétek! Fuchs nem gagyi. Ide érkeztek a portugálok, amikor ide hajóztak. És itt van vele szemben az Ama templom. Most bekukkantok a világ legnagyobb kaszinójába és hoteljébe. Szevasztok! Mögöttem ott van egy nagy karácsonyfa. Benn vagyok a világ legnagyobb kaszinójába. Legalább 3000 férőhelyes szobák vannak itt, ez egy szálloda is és kaszinó is. Ez mindenféle bolt, most körbenézem, mert ez valószínűleg nem az én árfekvésem, de azért lemegyünk, megnézzük a kaszinót is. Hát, ha bigi nyereményem lesz, és akkor milliárdosként távozok innen. Macau tényleg olyan, mintha Velencébe lennél. Tetek, a kisboltok, az ég, még az is meg van csinálva. Menj már, ezt nem is láttam, hogy csináltak ide vizet.
a velencei gondolával, a karácsonyfa mellé. Bazd meg! Ott a kaszinó. Ó, mennyien vannak! Szevasztok, most jöttem ki a kaszinóból. Sajnos nem nyertem semmit, nem játszottam semmit. Millió egy gép, kurva nagy az egész, de tényleg megnéztem egy-két játékot. Oda gyűltünk egy párán, hogy ki nyer, ki nem nyer, de ez most egy másik hajó, megyünk visszafele. Ez is egy nagy, ez is ugyanolyan dobálós lesz. Hullámzó. Na szevasztok, megtaláltam ezt a parkot, és itt van a Fischtél Rock. Lejöttem a kis folyosóra. Az biztonságosnak tűnik, igen, fúj a szél, de egyáltalán nincs hideg. Meg hát itt van a tenger. És nézzétek, én ezt továbbra se tudom feldolgozni, hogy itt van a visszapillantó. Hát miért nem a rendes helyén van a visszapillantó? Minden. Megyünk Buthához. Ott is Lukas, nézd. Mosolyogjatok. Cheese, yeah! Látjátok, testvérek? Így van, ez megy körbe. Testvérek. Narrációt hallhatunk Zsoltól. Hello, mi? Köszönjük szépen. Itt a kapu. És ott van Butha. Na szóval, 238 lépcső vezet fel, 26 méter magas ez a szobor, bronzból van, és Peking fele néz, a feng shui miatt, és a háta mögött pedig a tenger van. És van egy pár lépcső, amit meg kell mászni ahhoz, hogy föl is érjünk oda. Hát megmásszuk, ha már itt vagyunk, nem? Ti megjöttök velem. Na menjünk föl, itt normális épített lépcsők vannak, és akkor ott vár minket Butha. Na, már mindjárt fönn vagyok, csak közben meghaltam. És itt vagyok keze alatt. És mielőtt még valaki észrevenné, beszólna, megjegyezni, az ott nem a náciknak a jele, jó? Az a buddhizmusnak egy szimbóluma. Na, lement a nap. Itt bent is nagyon fúj a szél. Úgy látom, a csapat nagyon boldog. Itt is jön a hideg. Én utálom a szelet. Azt a bogyót be kellett volna venni, amit találtunk. Olyan, mintha futnék a szél. Nincsen teli, és itt a parkánál van egy csomó hely. Beülünk ide.